fáj. Omázs a József Attila. Oly férfi írta ezt a verset, ki nem mélázott, nem kesergett. Keresztül a fájás úgy döfte, mint dárda. Úgy is esett össze. Nem tántorgó színészi pózban, ki halála előtt is józan. Úgy esett össze, mint ki holt már, mint kire rázuhan az oltár, ki márvány által eltemetve utoljára rímekbe szedte a torkából előtörő vért, feloldozásért, levegőért. Nagyon fájt, hát nagyot üvöltött. Gyötrelembe gyötrelmet öltött, szőtte sorsát, győzhetetlent, felkiáltott, mielőtt elment, nem szégyelte, hogy élni gyenge, löketvén méh sötét verembe. Ha asszony sebet ejtett rajta, büszkén kitárta, nem takarta. Nagyon fájt, sírt és toporzékolt, boxzsák volt számára az égbolt, s minden ütés neki fájt. Majd dúlt, harca után feljajdult, elátkozta a nőt, a vétlent, ki szerette a szerencsétlent, oly nagyon, ahogy nőtől tellett. De ki neki nem nő, anya kellett. Anya, ki meg se szülte, s elmúlt. S ő érte a pokolra indult, asszonytestű lelkű pokolra, nem lett létében elbotolva, s minden kínja egyszerre dördült. Egy vonat éppen arra gördült. Az elrugaszkodás ideje. 3-szor rugaszkodtam neki, hogy átugorjam. 2-szer meglassítottam lépteim, még időben, a perem előtt, hogy tisztán lássam a célt. Jól felmérjem, milyen távol a túlsó szegély. Megelégednék annyival, hogy éppen csak megkapaszkodom. A többit elvégzik izmaim, és a földön túli öröm, hogy ott vagyok. Újra futok most, ismét közeledik az elrugaszkodás ideje, amikor a lendület karjaira bízom magam mindenestül, nem tudva, futja-e belőle odaátig, elegendő lesz a mindig diadalmas elragadtatás. Ezúttal azonban nem méricskélem a távolt és a célt, az eszményi ívet, sem ideális szögét az ugrásnak. Mindezt tagjaimban hordom én már. Ha sikerül, tán 5 percbe teljesülés az enyém. Ha elvétem, lebegés. Egy örökké valóságon át. Karácsonyi elégia. Örülök, hogy itt voltam melletted ezen a földön, és esendő karommal bár a fény felé tarthattalak. Nem én voltam a fény, nem az erő, az emelés, nem én a törvény s a törvénykezés, mely feloldoz s lesújt. Ez mind te magad vagy, s ki testé lélekké sarjadt te benned. Ám jó volt ott lennem, látnom, s eresztenem téged tovább. Mert minden egyes nap elengedtelek. Ó, ne hidd, hogy csak a végső perc a búcsúzás. Az minden pillanat, minden Isten hozott, mindahogy bánat és vigasz egy tőről fakad, sírást rejt a teljes nevetés, te jól tudod. Sokarcú a világ, de csak némelyeknek adatik meg egy szemvillanásnyitval befogni mind. Kevés az oly lélek, mely készen áll. És én láttam, amint sorsod feléd hajol, s talán a távolít kezet is láttam eszmélésedet kibontani. Ó, milyen óriási látásokat adtak meg nekem. Bánjam-e hát, hogy egy nap majd szemem lehúnyom? Mi többet láthat ember itt e földön? Mely nagyobb csodát sóvároghat, mint látni semmiből felnőni valamit, s a valamiben megérezni a minden ígéretét? Egy kisebb Istennek lenni, ki arasznyi létének 7. napján ámulva tekint maga köré, és egy nagyobb tenyérben dolga végeztével elpihen. Bűvölő. Lepjék meztelen hasad éjmanók, köldöködön 7-szer bucskázzanak át,
Másszanak hegyet, stáncolják körül melbimbóidat, apró dárdákkal döfödjék, mert nem ölelhettelek téged. Ajkait csókolja fehérre a dér, nyálad mézet dermedjen vánkosodra, amint leheleted szájad kaptárából előbűvöli, de kóstolatlan maradjon örökre, mert nem ölelhettelek téged. Álmok birkozzanak szemhéjad alatt, mint egymásra szabadult szerelmesek, s szempilládra tűzve, száradva halljanak újra meg újra elégíthetetlenül, mert nem ölelhettelek téged. Ágyékot harmatozzék, hajnali fűcsomó, hasadékából dzsin sűvítsen elő, gomolygó holdban, kívánságot parancs, s te csak engem kívánj, engem, mind hiába, mert nem ölelhettelek téged. Százegyedik szerelmes szonett. Néha úgy érzem, csak bennem létezel. Naponta újra formáz a szorgos elme, a bele nem törődő, lázadó konokság, hogy mégiscsak voltál te valahol. Szóltál, szóltam, érintettük egymást. Már szavad is illat, már hangod is ölelés. S ha így volt, nem zárkózhatsz be csak úgy elmémnek emléksejtjeibe mindörökre. Ha elbújsz előlem ott kint, a nagyvilágban, hát majd bensőbből villantalak elő vakítón, s palástot borítok minden nem létező fölé. És az beterít téged is majd egyszer, valahol, mögötte árnyék, mormolom füledbe hangtalan, úgy élek távol létedben, mintha élnék. Százötödik szerelmes szonett. Mint kékségben úszni, melyről nem tudom, ég-e vagy óceán, veled lenni olyan. Szivárvány ível közös perceink fölött, újra megkapom tőled a színeket. Holott csak vagy, köröttem, mindenütt. Nem emelsz, mélységekben nem szédítesz, nem csábítasz magadhoz, s magadtól nem tántorítsz, csak itthon marasztalsz, az ismerős világban, mert általad, s veled lett újra ismerős a föld, mely annyi göröngyöt szórt elém, elnyelte útjaim, alattomos bozottal vívatott. Így alakulok hát újjá veled, s általad, kiválok az ismeretlen férfiak őstengeréből, vagy megülek válladon, mint hazahulló lélek. 106. szerelmes szonett. Ha egy nap végképp föladod ezt a szerelmet, hagyod, hogy az időszeles síksággá gyalulja. Nem távlat kell neked, minél tágasabb láthatár, szótlan hagyd magad mögött a csúcsokat. Sokat fáradt a nap, amíg felért odáig, s oly rövid volt melengető futása mégis, de hűvös tenyerében is életet tartott a völgy, s ez a lent is fentről kapta a ragyogást. Ha egy nap ezt a szerelmet magadtól elbocsájtod, ne gondolj vissza a szélben zúgó fenyvesekre, ordáimra a sóhajok zengő förgetegében, sem a patakra, mely nyaktörő sziklákon átfutott hozzád, s a mélyben cseppekre porladva szét, örökkön fénylővé nedvesítette arcod. Önarckép télen. Az éjbe köptél, habzik a tejút, csorog. Minden egyes csillag lajstromba véve, ím a te kozmoszod. Még ugyanaz az ég rám számolatlan szegzi gyilkos fegyverét. Nem biztat halk derű, se lárma hit, nem dédelget múlt, villanyoz jövő, nem szajkózom rongyá magamban mások álmait. Kezemre ülő hópehely a nap, tökéletes kristálya cseppé sorvad és lehull. A sötétben fagy halálra fülel a nyúl, míg vére vörös lőkutat válja hóba. Így lesz tehát. Tekintetemet, akár száradó ruhát, a deres villanydrótra aggatom. Dermet madár, alázuhan.
új fészke, szennyes hókupac. Ha olykor egy didergő angyal erre jár, óvatosan lép rajtam át, s ha megcsúszik, rebben a szárny, a váll, elrugaszkodik, és helyettem is a magasba száll. Nem adlak. Nem adlak semmiért. Egymásba font, ujjaink közt fennakad félelem, de vakmerőség nem ragad magával. Mi állni leszünk együtt, nem zuhanni. Aztán nem is csak állni. Vállunkat összekoccantva menni, oda vagy felé, ahol sziklaszilárd határaink egekit érő hegyláncba fonódnak. Honnan a múlt, mely csontig meggyötört, szivárvány gazdagon zúdul alá, s mély kék robaja annyit zúg csak, éltem. És messze hangzón zengi vissza majd a táj. Élünk. Nem adlak semmiért. És még menni. Menni a legközelebbi Kereszt utcáig, ott majd balra, jobbra, ahogy diktálja a kedved. Nincsen cím, hova el kell jutnod, csak az ösztön, az érzés, a várrándító ötlet. Külterületté sorvad a város, nagyképű homlokzatok földszintére töpörödnek, a tetők lefelé gravitálnak, míg csak a deszkapalánk mentén ki nem érsz a szabadba. Menni tovább, vadon erdők vagy legelők várnak rád, farkas vagy kérődző barmok, mit számít, ha te eljutsz végezetül, hova vágysz. Hova nem vágytál sohasem, nem akartál, nem tudtál. Szakadékperemén torpan meg a lépted, veszekheti hosszan, és ha megunnád, engedhetsz a megbízható szabadesésnek. Menni. Ezek még házak, ez itt még járda. Kocsik lopakodnak váltól, s szemből, még szlalomozhatsz köztük a túloldalra, hol egy bolt nyitva, bemenni, péksütemény és szénsavmentes, érintős kártyád még elfogadva, de már köszönsz, s otthagyva a pultomat vettél, zsebeidben az öklöt hordott csak, s koponyádon a léket. Újra az utcán, újra magadban. Menni. El innen.